Sziasztok! Ez itt az Access Point Vlog 24. epizódja, melyben a PON hálózatban alkalmazott különböző kötésszerelvényeket szeretnénk bemutatni nektek. Minden optikai kábelt végzettetnünk kell valamiben és valahogyan. Lehet ez akár két kábel toldása vagy csatlakozóra való kifejtése, valamilyen, a környezetnek és a feladatnak leginkább megfelelő szerelvényt kell ehhez választanunk. Döntésünket az alábbi szempontok figyelembevételével kell meghozzuk. Először is el kell döntenünk, hogy kül- vagy beltérre választunk megoldást. Nézzük először a kültéri lehetőségeinket. Oszlopon, alépítményben, esetleg bálványban fogjuk elhelyezni a kötéstartó szerelvényt. Ez meghatározza a szerelvényünk víz- és UV-állóságát. Fontos szempont, hogy csak hegesztéseket vagy előfizetői bekötéseket, esetleg szállószót is el szeretnénk helyezni bennük. Figyelembe kell vennünk a szerelvénybe bevezetésre kerülő kábelek számát és azok átmérőjét, illetve azt, hogy fogunk-e a jövőben újabb kötéseket elhelyezni benne. Amennyiben beltéren kerül sor a kábel kifejtésére, ugye az elsődleges szempontunk az, hogy a választott kábelezési eljárás, például az előző epizódban említett felszállóági technológia igényel dedikált szerelvényt. Kis szálszám esetében jellemzően valamilyen falra szerelhető megoldás is elegendő, míg jellemzően 8-12 szál fölött már érdemes tech-szekrénbe költöznünk, amilyen széles termékpalettából választhatjuk ki a legszimpatikusabb kifejtési módot. A legegyszerűbb és legelterjedtebb formája a kifejtésnek 12-48 szál közötti klasszikus, kiúszható patchpanel. Ennek továbbfejlesztett, kényelmesebben kezelhető társa az úgynevezett kivajtható vagy rotációs panel, ennek előnye, hogy csatlakozóink 45 fokban balra vagy jobbra állnak, ezért könnyebben vezethetőek el a szekrény oldalához. Nagy szálszámú vagy sok kábel kifejtéséhez jellemzően telco vagy datacenter megoldásként a kazettás patch panel a legjobb választás. Ha nem megfelelő szerelvény mellett döntünk, jobb esetben időben kifogyunk a hellyel, az újabb kötéseknek, rosszabb esetben kötéseink sérülhetnek egy beázás vagy egyszerű túlzsúfoltság miatt. Legalább ennyire fontos a kötéseink minősége. Kétféle módon köthetjük meg a szálainkat, mechanikusan vagy hegesztés által. A legfontosabb eltérés ezek között a létrehozott kötés csillapítása lesz, amely érték a mechanikus kötés esetén legalább 3-szorosa lesz a hegesztésnél. A hegesztés hosszú távon olcsóbb és tartósabb, de képzett szakembert és drága felszerelést igényel, amivel nem gazdaságos kis kötésszámhoz kivonulni. Ezzel szemben a mechanikus kötés eljárása pár perc alatt elsajátítható, nem igényel nagy beruházást, ezért sokkal több technikusunkat szerelhetjük fel ilyen eszközzel, így egy esetleges hibaelhárítás vagy ügyfélbekötés olcsón és gyorsan végezhető el. Ez volt az Access Point Vlog 24. epizódja. A következő részben a PON hálózatokban alkalmazott különböző optikai szálosztás és VDM technológiákat szeretnénk bemutatni. Köszönjük a figyelmet, sziasztok!